Sziasztok! Én Yourself vagyok, és folytatjuk a Hogwarts Legacy végigjátszásunkat, ha sikerül. Egyébként ezt a streamet én támogattam magamnak egy hell energiaitalom. Természetesen a saját pénzembe került, ja, ez itt a szemetesem, jelenleg. Azért itt egy nagy zacskóba gyűjtöm általában a szemetet, és utána viszem ki a kukába, mert a szemetes a szobában az nincs karnyújtásnyira, így nem teljesen tudom elérni. Elméletileg sikerült megoldanom a problémát, gyakorlatilag ez majd most fog kiderülni élesben. Valamiért instabilkodik a Hogwarts Legacy, és ki is dob első körben. De régen volt már ilyen. Jól indulunk. Próbáljuk még egyszer. Nem tudom, hogy miért csinálja ezt. Lehet, hogy le kéne törölnöm és az egészet újra föltenni. De hát autohomóra nélkül nem akarom nagyon üzemeltetni. Másnak nem nagyon van benn. Csak egy kis mod van. Jó, most egyelőre jó. Vagyis hát kettő mod van, egy fej, meg egy ruházati, de ezek elvileg működni kéne, mert régen, mikor megjelent a game, és játszottam vele, akkor is ezeket raktam föl. Nem volt az olyan régen, mondjuk, ugye 2023-as. Egyébként még továbbra is azt mondom, hogy érdemes vele játszani. Szerintem egy zseniális játék, továbbra is. Nem tökéletes, rengeteg a gond vele, hogyha úgy nézzük, de ettől függetlenül jó, élvezhető. Én azt mondom, nagy potenciál lenne egyébként ebben a dologban, tehát az Hogwarts Legacy-ban sok minden jól működik, de egyébként nagyon sokszor tapasztalom ezt így játékkészítés terén, mármint, hogy nem én készítem őket, hanem ugye más játékkészítők, amiket alkotnak, hogy vannak nagyon jó mechanikák, nagyon jó megoldások benne, ami zseniálissá tenné a játékot, csak mindig vannak olyan részei, amit vagy kihagynak, vagy nem úgy csinálnak meg, ahogy elvárná az ember, és ez nem tetszik. Jó. Ez egy komoly probléma tud lenni egyébként jelenleg. Meglátjuk a töltőképernyők, hogy viselkednek most. Sajnos ez mindenképpen van a játékban, de úgy néz ki, meg kell próbálnunk elkerülni. Ja, igen, hát kicsit a ruházati modot azt cseréltem, hát ha az okozza a problémát alapon. De ott tartottunk, hogy hát igen, ez itt Roxmarts. Egyébként nézzük meg ezt a dolgot, hogy mit lehet módosítani ott, nem emlékszem ilyesmire, hogy... Jó, vissza kell szoknom ehhez a grafikához, ami... meg az FPS zuhanásokhoz. Egy új szemüveg. Hello. Oh, come in! Come in! Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself.
They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry, and I'm here, thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? What is it you might be interested in? Aha, hajat lehet váltani. Mindjárt meglássuk. Ez ilyen kis kaucos. Na, van ilyen kis rövid. Ez jól áll szerintem. Neki. A színe az... Hát nem leszünk fehérhajúak. Igen, nagyon szőkék se. A vörös az még érdekes. Jó, hát ezek már ilyen nagyon természetellenes színek. Ez a vöröses? Amúgy ez illik hozzá. Ez hogy néz ki? Más stílusban. Ez nagyon kis elegántos lenne. Hogy ilyen aranyos. Inkább. Ez már fiúsabb. Ez se rossz. Nem. Bár nem áll úgy rosszul neki kifejezetten, de nem. Ó. Miért változott a szín? Melyik volt az, amit kinéztünk? Elfelejtettem. Valahol. Na jó, menjél vissza feketébe, mert... Melyik volt az a rövid? Már nem tudom hirtelen. Ezek a rövidek se rosszak amúgy. Ja, mondjuk az kicsit fiús, de... Ja, mondjuk mai világban már... Az nem azon múlik, hogy milyen hajad van. Melyiket néztük ki előzőleg, azt nem tudom már most hirtelen. És amire helyes, hogy nem is találom. Ez ilyen coffos. Még ez... Nem lehetne körbe fordítani a karaktert valahogy? Ah. Ez ilyen. Ez a coppos. Nem marad ez a kis aranyosabb fajta talán.
Amúgy nem ez volt. Ez sem. Ez is olyan. Ez is hasonlít arra az aranyosabbra, csak ez hosszabb valamivel. Meg van ez. Ehhez fölteszek egy kalapot, az vajon hogy néz ki? Jó lesz ez, nem? You take care now, and I shall hope to see you soon. Többit meg se néztem. Ja, ez a sepphelyek, ez a izé. Jó, akkor igazából arcformát nem lehet váltani. You can stop by anytime. Ja, hogy nézünk ki kalapban. Szerintem amúgy... Hát nem olyan rossz. Ehhez elég jól megy ez a szemüveg is. Kalap talán annyira nem. Vagyis hát ez a kalap nem, de... Ó, micsoda avantgárd. Ez olyan boszorkányos, nem? Ez a kalap. És akkor nézzünk hozzá egy boszorkányosabb megjelenést is. Hát amúgy ez a sötét se rossz, de lehet maradunk ennél, hogy ennél talán. Inkább vegyek föl valami hagyományosabbat. Jó marad ez. És nézzük a... Na, ilyen kis boszorkányos. Tökéletes. Na nézzük meg akkor még egyszer itt a... Nem, ez a süveg lesz. Töké, most nézzünk ki úgy, mint egy igazi boszorkány. Lehet azt a szoknyásmódot kivesszük. Fölösleges, és nem is néz ki annyira jól. Ha kidob, akkor kiveszem. Na, nézzük, valami mellékküldit néztünk itt Roxfordban. Ott van egy. Ja, a kulcsos. Igen, ott semmi. Ott semmi, és a déli szárny itt volt egy. Vagyis kettő. Ja, a párbajklub. És ide teleportáltunk, és ekkor dobott ki. Hát ha kidob, megpróbálom azt, hogy kiveszem a szoknyásmódot, hát ha akkor stabilabbá válik a motor, de nem hiszem, hogy ez okozza a bajt, mert elvileg ez nem okozhatná a bajt. Na, valaki kipróbálja az állóporszívónkat. Remélem nem fog nagyon behallatszani.
Hát de ha igen, az se feltétlenül akkora baj. Tűz, ég, radiátor, langyos, nem forró, de nem is kell annyira ilyenkor délelőtt még begyújtani. Egy kicsit belangyítunk, mert amúgy már kezdett. Ugye most kint is -4 fokok voltak itt nálunk, nem tudom, ugye az ország többi területén mennyi volt, de azért ez nyilván azzal jár, hogy itt a benti hőmérséklet is lehűlt. Na most, egyenlőre jó. Could you remind me how the Daedalian key's working? When you spot or hear a flying key, you're to follow. I hope you follow some. Oké. Future champion coming through. Előbb gyakoroljunk, Hello, az is Lucan. feladat. I'd like to practice with the training dummy. Excellent Úgy nézek ki, idea. mint valami professzor. This egy- time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be Lehet brilliant. azt csinálni, hogy Wonderful. mostantól ami I'll jön, set things azt up. vesszük föl, és úgy Remember maradunk to cast all külsőre. the spell Legalábbis combinations ebben before a the dummy stílben. lands Azt a again. következőben If you majd need to stop meglátjuk. practicing before you finish all of them, let me know. Nem transzmogolunk, hanem csak magunkra dobálunk mindent. Mi van? Azt mondja, hogy... Incendio. Excellent form. Jó. Incendio. That's it. Igen. És akkor... Incendio. Incendio. Good one. Jó. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Jó. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Megpróbáljuk megint partner nélkül. I'll go it alone. Megpróbáljuk. Then let's get started. Ez kemény lesz, azt már most megmondom. We can make this a real victory. That's the spirit. Négyen! Az... elég lesz. Act like a winner. Come on. Ringo. There goes my way. I'm the one.
duel like that. Hát elhasználtam egy-két potit sajnos. What a victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Na mit kaptam? Párbajklub bajnok öltözet. Akadt professzor második megbízása. Jó. Na. Nem kaptam én úgy semmit. Na jó, a sálat azt lehet elrejtjük úgyis majd. Aha, ez jobb kalap. Hát lehet, hogy a hajat majd azért át fogom még egyszer állítani, de most egyelőre ez jó lesz. Mondjuk valamennyire tetszik, lehet, hogy marad. Nehéz eldönteni. Legendás köpeny? Na, köpenyt azt lehet, hogy testre szabjuk majd. Ha már megkaptuk. Aha, ez már köpeny. Jó. Hát meg akkor kaptunk egy ruha külsőt, a párbajklubos, az melyik? Párbajklub bajnok. Ez tök jó a maga módján. Nem maradunk, párbajklub bajnok, akkor fölvettük, jó? Tudom, azt mondtam, nem transzmogolunk ma, de hát most ezt transzmogot kaptam jutalomnak, akkor muszáj voltam fölvenni. Köpeny. Jó, innentől kezdve viszont nem variáljuk a külsőnket. Ó, de úgy tök jól nézünk ki szerintem, de a kalappal. Na, elvileg mellékküli, az itt bent már nincs. Nincs. Világtérkép. Ja, az fölküldi, ami oda szól. Mert itt sincs mellékküldi. Jó. Oda meg nem tudok gyors utazni. Jó, nézzük a küldiket. Térj ki sikeres ellenőrzés támadók elől, akkor megkapom kapitulátuszt. Az jó. Most jó, hogy növénytanóra találkozzak Nattyal. Hát ugye, ha a gyógynövénytanóra az 3-as szintű, akkor azt csináljuk előbb, és utána találkozunk majd Nattyal. Az már úgyis kint lesz a Roxforton kívül. Shame it's over. I was just getting started. Igen? Lost to a new student? I didn't see that coming. The best duelist won, I suppose. You can't be beat, can you? Hát az a cél. Gyógynövénytanú. Jaj, lehet most tudok meg potit. Ja nem, potit, az nem gyógynövénytanú. Várjunk csak. Az ott világít. Talán meg kell gyűjteni? Igen.
Jó, akkor tudjuk, hogy ezeket meg megnyújtani kell. Ez a tűzvarázslat úgyse nagyon jó harcban, bár közelről jól működik, de messziről nem. Mindegy, oda kell rántani magam elé az ennemit, azt meggyújtani. Hát jobbat én sem tudok. FPS-ünk vacak, ne nézzétek, nem tudom miért csinálja a game. De amúgy lehet tényleg kiveszem a szoknya kiegészítőt, és akkor már talán nem fogja. Nem hiszem, hogy az befolyásolna bármit egyébként. Annól, mikor kipróbáltam, ott is gondolt az FPS-sel, de azért ennyire nem esett le. Már most a felvételt is izére állítottuk. Hát amúgy a függőleges szinkronos sokat vesz el. Lehet, hogy a széteső képet azt, mondjuk az a baj, az meg nagyon rontja a játékélményt, ha kikapcsoljuk. Ez semmit nem javított. De szétesik a kép. Függőleges szinkron. És ha ezeket bekapcsoljuk. Semmi nem változik. Csökkent egy picit az FPS-ünk. Hát ezek legalább működnek. De nem jóban vagyok. Itt. Ezt ki. Filmszemcsészség. Mondjuk lehet, hogy az maradhat. Meg egy elmosódás, és akkor... Nem, az elmosódás az nagyon lassítja. Hát tegnap jobban bírt FPS-sel, nem tudom ma mi lett vele. Aha. Jó, ki is dobott, akkor most azt a modot kiszedem, meg mindjárt meglátjuk, hogy... Az a baj, nem vagyok benne biztos, hogy ez okoz bármit. Jaj. Ez jó. Hát a magyarítást azt benn kell hagynom, mint modod nyilván, mert azért van. Jó, azért megnézem, hogy nem ez szorult be. Jártunk már úgy, hogy a feladatkezelőbe beszorult a Hogwarts Legacy. Nem szorult be. Jó. Most azt nem tudom, rögzítésnél is hardveres vagy szoftveresen érdemesebb rögzíteni. Mert működött mind a kettő esetén, csak valahogy a játék nem akart jó lenni. Most sem, ugye, mint láttátok. Jó, ezt mindig megcsinálja. Az a helyzet, hogy túl sok mod már nincs hozzá. Rengeteg mod volt, mikor a játék megjelent. Tele volt vele a Nexus Mod Manager, vagy bocsánat, a Nexus Mod oldal, csak a gond az, hogy kivették a nagy részét, mert rengeteg olyan volt benne, ami enyhe szexuális tartalom, amit most úgy kell elképzelni, hogy mit tudom én, Garlic professzor lengeruhában, stb. Tehát ezeket szerintem fölösleges volt kivenni, mert hát mondjuk a játék sem kisgyerekeknek készült feltétlenül.
Nem tudom. De ezen mindig megy a izé, mert sokan úgy gondolják, hogy játszani csak gyerekek játszanak, ami nagy probléma, mert valójában nem. Akkor mondjuk azt, hogy filmet meg csak felnőttek néznek. Nem. Tehát, hogy nincs ilyen, mert akkor mit kéne csinálni egy felnőttnek a játék helyett? Tehát, hogyha arról van szó, hogy valaki szórakozást keres, akkor csak az férhet bele, hogy Netflixezek, vagy csak az férhet bele, hogy elmegyek a kocsmába bebaszni, vagy mit várnak el? Tehát, hogy őszintén szólva nem értem a logikát sok esetben. Hogy mi az elvárás egy embert, hogy milyen szórakozást keressen. Jó dolog az olvasás is. Én rengeteget szoktam régebben olvasni. Mostanában már ugye hanggal felolvastatom a könyveket Klárival, szerintem sokkal jobb, mert tudom közben mellette csinálni mást, és nem csak az olvasással foglalkozni. Azért valljuk be az olvasás, vagy hogy mondom úgy, hogy odafigyelek, és hallgatom, és közben csak valamit, attól még ugyanúgy működik. Például lementem begyújtani, ugyanúgy. Na, itt vagyunk. Hát amúgy ez a filmszemcsészség, ez szerintem ront rajt. Az akadós mindenit. Mozgás elmosódásnak talán van némi értelme. Lehet ilyen 75%-osra tenni. Élsimításunk így is az alacsonyon van. Skálázás típusa. Hát beteszek egy FS-et, hát ha javít rajta, és elmosódással. Legyen a teljesítményre kiélezve. És megnézzük, hogy így milyen. Na, 40 FPS. Viszont lehet az elmosódást így már ki kéne vennem. Ingadozik. Szörnyen tud kinézni néha. Elmosódást kivesszük. Ultra teljesítményt bele. De szétesőbe van. Aha. Hát ez amúgy többet ront rajta sokszor. Én azt megfigyeltem, ezeknek semmi értelme. Az ilyen FSR meg egyebeknek. Legyen kiegyensúlyozva. Hogy... A DLSS az még rosszabb sokszor, mint ez a FSR. Most, mintha javult volna a helyzetünk. Smell. Is she growing Punja's onion again? Kezdjük. Ez elég rosszul van optimalizálva. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb.
then. Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Aha. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Mhm. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Aranyos. A Gáli Now for our professzor. next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Dittany's restorative properties make it a vital Most ingredient tanít in the Wiggenweld megültetni, potion, igen. as you all should know from Professor Sharp's kell. class. És lehet trágyázni, hogy javítsam a termelékenységet. És 10 perc, míg lesz belőle valami. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Jó. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs I'll take it. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop? Here we are. Home of the Chinese chop. Go on. Grab a few of those cabbages. Just... Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest.
Ah. Igen. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we, probably ought to head back to class. Mhm. Take your time. I'll see you back in class. Na. Akkor szemüveget szerintem elrejtjük, mert nagyon a dolog. Többit azt annyira nem. Na. Menjünk vissza az osztályba. Szóval megtanultuk, hogy kell ültetni, meg hogy lehet használni a növényeket harcban. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Szimpatikus a tanárnéni egyébként itt. Jó, gyógynövénytanóra is megvan. Only cost me my damned hearing. Ezért nem kaptam semmit, elvileg. Csak XP-t, de nem baj, megtanította, hogyan kell ültetni. Bájitaltanóra. Van itt még egy bájitaltanóra. Vagyis nem még egy, hát van itt egy bájitaltanóra. Gondolom, akkor az lesz az a Sharp professzor, akit mondott. Nem Sharp professzor volt, akivel Fig beszélt az irodában? Na, jó lesz így a grafika szerintem. Nem a legszebb a kép, de megy. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look... Szóval Sharp professzor egy auror? Oda kell bemennünk. Lenézek, mi van itt lent. Rebellion. Jó, hát egy láda nyilván. Egy új köpennyel. Ami jobb, mint a mostani, úgyhogy föl is vesszük. Majd a köpenyeket... Ó, ez zárva van. De ide kellene egy olyan kulcs. Nem röpködött itt valahol? Nem. Revelio. Ott bent lesz valami. De körülnézek, hogy... Jó, egy arany. Itt van valami. Sharp professzor Auror jelvénye. Igen, ott van.
Szóval ő tényleg egy auror. Az igen. Ez csak pénz volt. Jó, hát hasznos dolgot ebből sem tudtunk meg. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Jobb fejnek tűnik, mint Piton. Na nézzük, mit kell csinálni. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Úgy nem lett volna hülyeség, hogyha tényleg így meg kell kutyumorogni ezeket. De nem. Ezt kihagyták belőle. Amúgy nem is akkora baj. Most a másik irányba. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping... Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, thank you. That means a lot coming from a fellow Ravenclaw. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Na, ebben a streamben akkor azt csináljuk, hogy minden ruhát random fölveszünk. A következő streamtől meg az lesz, hogy amikor bejövünk a Roxfordba, mindig becseréljük az egyenruhánkra. Should you chop the dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Professor, what should I be doing again? You should have collected the ingredient. Finish your potion. Azt hittem, lehet vele valami érdemlegeset beszélni. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it.
Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Keep your potion stations organized and... Porszörme. Hamukuszma tojások. Jézusom, hamukuszma, micsoda nevek. Gurútól. Hát úgy is elvittem volna, hogyha nem neki, akkor magamnak. Mert valamire biztos jó. Precision is key when brewing potions. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Ja, ez fél perc. Jó, megvárjuk, mert oda kell adnom a processzornak. De ugye itt ki lehet lépni belőle. And now we add the mallow sweet. Mutatja. And that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh! Dragon dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Kell hozzá tovonya turkalé, azon nincs. Jó, akkor nem csinálok Wiggenweld potion-t. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Jó, bevállaljuk. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Hát jó, keresek egy helyet, ahol I think főzős each of us has had enough excitement for one day. Nyilván itt Class is lehet. dismissed. De nincsen, csak... Jó, hát a bájitartan órát is megcsináltuk akkor. My robes are going to reek from Gareth's inspiration.
Még mindig nem látom a kulcsot. Mert a szekrény itt van. De hát a kulcs a közelébe kéne, hogy legyen. Gondolom itt. De lehet, ami azért nem adta be, mert de most küldetés szólt. Na nézzük azért át újra. Mert vannak ilyen rejtőző mellékküldők is, amit nem rak be a küldi naplóba, csak amikor már fölvettük. Jó, nincs. Hát ez még ugye a kitérés. Azt meg kell csinálnunk, a kulcsos az majd meg lesz. Agadui lány. Vagy lehet, hogy vissza kell előbb vinnem a ládába a kulcsot ahhoz, hogy megjelenjenek a kulcsok, mert még csak a izé volt. Ugye még csak egy kulcsot találtam, és több szekrénynél is voltunk, és csak a küldis kulcsot. Lehet, hogy nem kellett volna... Lehet, hogy előbb bele kellett volna tenni a érmét. Mindjárt megnézzük. De most gondolkodom, mert nem rémlik, hogy ez végig ott lett volna ez a küldetés, hogy kulcsot kell gyűjteni. Úgyhogy szerintem az csak félbe lett hagyva az a küldni, úgy veszi a játék. Meglátjuk, hogy most mi lesz. Na? A töltési idők azok nem rövidültek le kifejezetten. Lehet, hogy a módokat mindent ki kell írtanunk belőle. És visszatenni a magyarítást. Ami amúgy nem biztos, hogy stabilá teszi. Lehet, hogy jobban járnék, ha izét használnám. A gépit. This must be my... Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Jó. Revelio. A holló háttorony. Jó, hát úgy néz ki, hogy ez mégsem tünteti el a... De most nem mutatja a küldit. Csak itt. Jó, ezt nyilván akkor Agadui lány. Aha, idáig ki tudok portálni. És akkor onnan muszáj leszek gyalog menni, mert ugye egy szomszéd faluba van. És nincs még seprűm. Tényleg nem tudtam volna seprűt venni. Mindegy, majd az álljon oda. Lehet, hogy lesz óra, ahol repülni tanulunk. Mert ugye volt a Harry Potterben is. Ezt meglátjuk, hogy lesz-e. Quidditchezni ugye nem lehet benne, de arra most külön jelent meg, vagy jelenik csak meg, még nem tudom, mindegy, de Quidditch bajnokságos játék. Aztán nem tudom, hogy az mekkora siker lesz, vagy nem. Nem is akkora baj, hogy az nem alapból része a játéknak, hogy Quidditchezni kell, mert igazából ez egy olyan játék, amit nem vagyok benne biztos, hogy egyszerűen meg lehet csinálni. Jaj. Ja, itt vannak ezek a oszlopok, és ha itt lemegyek, azt ott lebegnek olyan izék. Itt lenne Hagridnak a háza valahol. Akkor az lenne Hagrid háza. Jó, hát nyilván most Hagrid nincs még, hiszen nem is született meg. Most jóval az eredeti sztori előtt járunk. Valahol itt lenne Hagrid birtoka.
Revelio. Oh. Aha. Ez egy vacak kesztyű, azt nem vesszük föl nyilván. Ez viszont egy jó szemüveg. De a szemüvegeket meg a kesztyűket nem hordjuk úgysem. Szemüveget és kesztyűt nem, minden mást igen. Bár a kesztyűt lehet rajta fogom hagyni, a szemüveget viszont biztos, hogy nem hagyom rajta. Revelio. This could prove dangerous if I'm not careful. Ez a sétatempó. A másik fajta gomba kéne. Ott egy mellék küldi. Akkor lehet azzal kéne kezdeni. Ott is egy mellék küldi. It is good to see you, my friend. A teleport miatt jöttünk elsősorban. Ide most. Vagyis hát most én azért futottam ennyire előre. Ez a ház nyitva van? Igen. És ez a ruha csúnya, vagy hát nem csúnya, de nem tudom használni. De nem baj, izének jó, designnak. Ő neki lesz ott egy küldie, de majd előbb a másikkal kezdjük. Ott is van valami, ez mi? Ez egy nyél a ottnak. Ó, a sál. Ja, a sálat nem fogjuk hordani. Laza öltözet. Szemüveg. Sál. Mármint, hogy felvesszük a sálat. Csak úgy értem, hogy nem fogjuk. Tehát sálat meg a szemüveget nem, de ez úgyis gyengébb. Kesztyű tűnjel onnan izé. Na nézzük az a nyelet. Ez viszonylagosan illik hozzá, de szerintem maradunk ennél valahogy. Nem. Ez jobban passzol a bothoz. Bothoz? Pálcához. Bothoz persze. Egy felkiáltó jelezik még. Ja, a ruha. Hát nézzük meg milyen az a laza öltözet. Ja, hát ebből nem derül ki. Mert rajtam van a köpeny. Ja, nem. Mi lenne, csak levennénk. És így. Ez mondjuk jól néz ki. Ez tényleg jól néz ki. Hát ez nem annyira, ez csúnya, de ez nagyon jól néz ki. Tehát egyenlőre marad ez. Meg ugye ez. F. Nem lehet vissza magolni. Ja de. Úgy. Kinézet visszaállítása. Ja, ennek nem is módosítottam. De ezt visszaállítottuk. Ezt meg eleve olyan volt, amilyen. Ja, hogy itt lehet a csukját is. Amelyiknek van, ott fölvesszük a csukját.
tökéletes. Hát... Ja nem, előbb a csajnak. Ó, mi ez itt? Ja, hogy lehet kacsázni. Az jó. Ja. It is good to see you, my friend. Jó, akkor nézzél még egy darabig. Na. Ott halacska. Nem hagyja meg. Ja. Ott is van valami. Sátor, meg valami izék. Na jó, nézzünk elő. Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Perhaps if you understood my plight, you'd change your mind. Perhaps? What precisely do you need to retrieve, and why? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. No, it sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. I've cross-referenced the vessel's last alleged location. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. Jó, megnézzük azt az I do hope you find the astrolabe. Na, egy valamit meg akarok itt nézni. Most ha... De nem így. Így lehet, na. Meg a kinézetre... Nem lehet valahogy bejelölni kedvencet? Nem. Jó, hát akkor ez így marad. Az lenne jó. So much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. 100 méterre a izétől. Ott valami fehér lék, de lehet, hogy elnéztem valamit. 4-5 valamit látok. Hát nem vagyok benne biztos, hogy ez az, amit kell csinálni, de... This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. De pedig ez az. Ez egy kesztyű. Na, ez egy dombornyomott frak. Vízben is tudok öltözködni? Ez legalább elegáns. Ja, a vacak kesztyű nem kell. Megint egy kesztyű. Ott van még, meg amarra is lesz egy, ha jól látom. Még egy kesztyű.
Erőnyerő főzet. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Jó, meg 2 vacak kesztyű is. Ott van egy árus, szerintem el is adom a felszerelést, ami nem kell, mert megint meg fog telni az inventory. Valahogy bővíteni kéne, csak arra nem emlékszem, hogy lehetett bővíteni. Ugye valamennyit játszottam én ezzel, ugye nem mindenre emlékszem már belőle. Hát ugye az a sok idő eltelt, meg ugye sok más játék is volt. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me, and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Jó, Thank you szóval again. érdemes átnézni And a I do tavat hope you majd, keep jó? diving. You certainly have a knack for finding treasure. Frizurámat majd átalakítom megint szerintem, mert ez annyira mégsem tetszik. Azért mondom, hogy gyanús volt, hogy itt ilyen pillérek állnak. Nem akarok mit csinálni, jó? Majd később biztos lehet. Na, menjünk előbb az árushoz. Itt megcsináljuk ezeket a küldéket, utána a hajamat visszaváltoztat. Mi történt? Akad a felvétel, vagy mi? I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Na, ne hülyéskedjünk. Akad az élőadás. Közvetítéskezelő. Akad. Ez mitől lehet? Lehet az FS-et nem bírja amúgy. És kikapcsolom vissza. Akkor is akad. Ne hülyéskedjünk már, hogy akadozik az élőadás. Így volt eredetileg. És akad. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about... What do you have for sale? What can I help you with today? I'll have no trouble selling this. Thank you.
Jó. Ah, yes, a wonderful choice. Jó, olyan gomba nincs itt sem, ami kéne. Jó. Most őszintén, miért? Van. I hope to see you again sometime. Mi lenne, ha megnéznénk? Így. Így. Nem közvetítés kezelőn keresztül, hanem így. Na, fussunk. Azt a rohadt. Ez akad. Kedves OBS, mi a tökömet csinálsz? Nyilván most menet közben nem tudok kimenetet állítani. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Csak ha gyorsan mozgok, akkor Pardon me, érdekes. is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me. Jó, tehát szerezzük vissza a cuccait, rendben. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Így annyira nem tűnik. Zének, így egész fluid. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. De ha futok, akkor nem. Nem akad folyamatosan, de azért akadozgat. Megint van itt ilyen. Valamikor futottak fönt is. Ez csak pénz, de... Vaj, de nem látok semmit. Lehet, hogy... Lumos. Revelio. Oha. Accio. Incendio. Jaj. Jajjaj, nem elástam magát. Gyere.
Megint. És meg a 10. Megvan. Ez az. Hú. Megvan Hackett professzornak a kihívása. Mi ez itt? Bocsi. Szóval ez itt valakinek a rejtek helye, értem. Ja tényleg, itt a sárkánycsontváz is. Itt van valami. Ez kis arany. Lehet, hogy éjszaka nem kéne itt a erdőbe kóricálni. Amúgy azt hiszem, hogy a szörnyek éjjel jönnek elő, ugyanúgy, mint a Minecraftban. Hát az ilyen pókok, meg az mi az? Ja, birkák. Jó, azoktól nem kell félni. Hát elnézést az élőadást figyelőkének től, mert itt valami nem stimmel, de majd állítok rajta a következőre, most már mindegy. Na álljunk csak. Mi lenne, ha asszaszinkodnánk? Looks as if there's more than one way to enter. Ott mászkál valaki fönt. Jó. Ősi mágia megint kimerült. Az erre néz, azt nem kéne bemenni, mert az meglát. Nem, most már háttal van. Annak is mögé tudok talán lopakodni. Oké, Ficus Totalus meg volt. Ja, itt van, akit villámmal intéztem el, annak a lootja. Találjak el egy lövészt stuporral. Túl sokan nem maradtak a táborban amúgy. Ott vannak valami golyók. Nem tudom, hogy ezzel lehet-e valamit. Nem. Az ott lövész lehet fönt, mert azt lehet meg kéne próbálnom. Hoppá! How many of you are there? Such arrogance.
I won't rest. Get accustomed to that. Jaj, ne! Ó, rossz gomb. Megint majdnem. Won't stop me. I was right not to be worried about you. Megint jól csináltam. Enjoy suffering, do you? Much too slow. You can't stop us. If only Ranrock were here to see this. What? I shall avenge your death. That was quite something. Now, to Freon's cards. Hát ez durva volt, de nem számítottam rá, hogy így megjelennek a orrom előtt. Mondhatni, hogy ez a játéknak volt a saját szemétsége. Revelio. Ja? Quite an enchantment. The carts are returning to Arn. Ez is szemüveg. Meg valami hülye szemüveg. Jó, hát olyan sok mindent nem kaptam itt. Az amúgy is vacak. Ez, ami viszonylag jó. Hát át kell állítanom tényleg a közvetítés kezelését, mert mi az a jel a térképen? Uha! Revelio. Azok farkasok. Mindig vagytok? Mennyi van még? Revelio. Szóval ezek a korcsok, jó. Korcsszőr, mert ez izé kraftanyag volt elvileg, úgyhogy mondjuk nem tudom mennyi erőt fogok használni. Revelio. Az a fajta gomba még mindig nincs, mert ez a piros, ez nem tudom mire jó. Jó. Megint egy. Revelio. Itt meg valami gömbök vannak. Hát nem tudom, hogy mit kéne vele. Ott vannak még korcsok. Jóval nem kell nekem most korcs.
Várjunk, ez olyan gomba, nem? Aha. Rebellion. Jó, ez valami lejárat, csak... Rebellion. Ez lehet az? Aha. Rebellion. Revelio. Incendio. Ott egy láda. Revelio. Meg itt lejt a talaj is. Revelio. Hát ugyanaz a statja, úgyhogy nem cseréljük le. Na, megfejtettünk valamit. Remélem a videó nem akad, amit fölveszek. Lehet külön kódolást kéne csinálnom. Itt az árus. Vagy lehet külön kéne az egészet, hogy nem... Arn, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, perhaps my next piece will be a tribute. What a nice idea, Arn. I wish you luck with it. All the best to you. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares. Na itt a küldi. Na, most akkor. Jó, ez egy kicsit furcsa lesz, de én most azt fogom csinálni. Kérlek szépen titeket, hogy megszakítom a dolgokat, és megpróbálok valamit. Mindjárt visszatérek. És újra itt vagyok, visszatértem. Lássuk, van-e változás. Így van. Jó. Akkor az OBS nem volt az igazi. Most meglátjuk, hogy hogy fog viselkedni. It is good to see you, my friend. És viccen kívül, de az FPS-ünk, ja nem, az ugyanúgy nem az igazi. Hello, Natty.
How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Oh. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Oké, nagy. Na. Be on your guard. Jó, ennyi volt, hogy beszélnem kellett veled itt kint a... Dare you threaten me? What's going on here? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be sick. Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Your life ends here. Stop that! Stop it, you stupid! Oh. Az valami komolyabb. I'll watch the light go out of your eyes. Gyorsan, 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 gyorsan. Kapjuk el. Oh, nem jó. I'm not going anywhere. You'll take this student on the back, buddy! I hate lights! No! Gyere, gyere. Release! Komolyan hamuvá égettük. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Hű. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you.
It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Na, mit kutatsz? You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Merlin. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Jó. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Aha, hozott nekünk. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Jó, vettünk el Now, májvát. notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is on Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Meg kell legyújtani, és igen. Jó, hát ez nem volt egy részes dolog. How beautiful! What a day! I can hardly believe it. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Merlin próbái, jó. Hát ez gyorsan elment innen. Harc. Ja, itt is vannak ilyen jutalmak. Jó. Felfedezés. Megnő a tárolókap... Ó, még egy Merlin próbát meg kell csinálnom, hogy jön. Tárolókapacitásunk.
Ez meg ilyen felfedező sapka, jó? Ez jól hangzik. Na nézzük. Roxmort. Na nézzük a teleportot, hogy most, hogy állítottam az OBS-en, változott-e valami. De nem, ugyanúgy lassan tölt, akadozva. Valami nagyon instabilá teszi a gémünket. De legalább most már nem akadozgat. Hát igen, itt azért voltak problémáink. Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. Ollivander akar velem beszélni? Jó. Oh. Don't be shy. What is it you might be interested in? Vagy ez volt az, amit kinéztem? Lehet, hogy ez lenne a jó. Ez se ronda, de ez lesz az. Jó lesz nekünk ez. You take care now, and I shall hope to see you soon. Egy kis felemás friszkó. Na, nézzük meg, mit akar tőlünk Ollivander. I saw what you did! Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Mm-hmm. Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. I'll have a look for you. Yeah. You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old one-maker's heart.
Professor Fig was right. You are a remarkable student. Így van. Egy újabb fölküldire bukkantunk. Ó. Vannak itt még ilyen mellék dolgok is. Az ott nincs meg. Csak nem a repülés lesz. Nem biztos egyébként, de majd. Ja nem, ez a... Biztos megint gurigatni kell ezeket a golyókat. Jó. Na lássuk. Jó, itt vagyunk. És akkor, mivel Roxfordban vagyunk, ezért Roxfordossá tesszük a megjelenésünket. De jó. Sapka nélküli. Jó lesz ez a haj. Elmegy kategória. És akkor... Ja, először is. Bocsánat, levesszük ezt, igen. Ruházat. A hivatalos... Ez prefektusi. Az iskolai egyenruha. Professzionális egyenruha blézerrel. Hímzett hivatalos egyenruha. Elegáns hétköznapi. Ez a laza öl. Na, ez nagyon jól néz ki. És akkor ehhez... Fölvesszük a hibátlant. Hagyományos iskolai talár. Szerintem köpenyezünk. Ez így menő. Hát nem, mégse lett hagyományos iskolai a dologból. Nézzük meg azért itt a... Ez hogy állna hozzá. Inkább ez. Na, ez. Ez nagyszerűen néz ki. Na, megvan az új külsőnk. Egyelőre. És akkor az lesz tényleg, hogy nem fogjuk itt testre szabogatni majd a dolgokat, de most egyelőre még igen. Viszont most mentünk, és mára ennyi volt. Úgy néz ki, sikerült azért nagyjából helyrehoznunk a dolgokat. És használható legyen, úgyhogy meglátjuk, hogy mit fog hozni a jövő. Esetre köszönöm a figyelmeteket. Találkozunk legközelebb, vajlhetően holnap, de nem tudom garantálni. Sziasztok!